Minden a múltját komolyan vevő kisebb-nagyobb település a jelen és a jövő építése okán kell, hogy ragaszkodjon a múltjához. Tamás is így tesz, noha a lótenyésztés a lovasport nem élett újjá a rendszerváltozás után a település és vonzás körzetében. A híres tamási regői tájfajta, a sárgape is legfeljebb mutatóban létezik már. De nem tűntek el ezzel együtt az országos ismertségre szertett tamási lovasnapok. Hiába gördültek szakmai, szervezési és financiális nehézségek 1990 után az esemény sorozat elé. Elhárították az akadályt a mindenkori településvezetők, a helyi anyagi erővel rendelkező lokálpatrióta cégek, intézmények. És okkal lehetnek büszkék a tamásiak arra, hogy augusztus 20-ához igazítottan immáron a 62. lovasnapokat rendezték a tradicionális helyszínen. Egyfajta rekorderek is lehetnek a dél-dunántúli viszonylatban ők a hasonló nagyságrendű események összevetésekor ezzel a számmal, és hozzátehetik azt is, nem volt olyan év, az 1959-ben megtörtént debütálás óta, hogy legalább egy napos változatába ne rendezték volna meg a díjugrató sport hátországa számára különösen fontos versenyeket. 2021-ben már a régi szép időkre emlékezve három naposra bővült ki a lovassóvá is váló eseménysorozat. Nincs kifejezett városnapja Tamásinak, de ha lenne, az minden bizonnyal augusztus 20 lenne, hisz ez az az ünnep, amikor hazajönnek a gyerekek, az unokák, amikor a rokonok ellátogatnak Tamásiba, és kijönnek a lovasnapra, kijönnek a bucsúra, kijönnek a városi ünnepségre nagyon sokan, mint ahogy ezt hála Istennek az idén is tapasztalhattuk. És az első két napon jöttek az emberek szinte ezrével. A tamási augusztus 20-ák rituáléjához hozzátartozott, hogy kilátogatnak az emberek a lovasnapokra. 2009-től az ősi gyepes pálya modernizációja is megtörtént, miközben gyönyörű lelátók és lovakat, lovasokat, versenybírókat és persze a zsűritagokat kiszolgáló kísérő létesítmények épültek fel időközben. Ekkor vette át a rendezést a Kaposvári Horsz Lovas Akadémia, ők tisztelve, elfogadva a több mint fél évszázad tapasztalatait, nem arra törekedtek, hogy magasabb kategóriájú díjugrató versenysorozattá fejleszik a tamási lovasnapokat, sokkal inkább a lovassó jelleget, ami ezt az esemény sorozatot mindig jellemezte, építették tovább. Nyugat-európai országokban már szinte sehol nem csinálnak önállóan szakági versenyeket, tehát most értem ez a díjugratást, vagy díjlovaglást, vagy fogadhajtást, hanem éppen azért, hogy a közönséget meg tudják fogni, különböző show elemekkel díszítik a programot, és a versenyek egy-két versenyszámot követően mindig van valami közönségprogram, ami egyrészt abból a bizonyos mértékű monotómiából kizökkenti a nézőket, egy kicsit más látnak, érdekes dolgokat, és végig fent tudják tartani a nézőknek a figyelmét. Ez persze új dizájn is kellett. Aki úgy 10-12 évvel ezelőtt járt itt Tamásiban, az egész megyét akkoriban is megmozgató, 10000-es nézőszámokat is produkáló versenyen, annak bizony kellemes meglepetésben lehetett része, amikor körbenézett. A régi lovas pályán, ami egy füves pálya volt, arra már nem szívesen jöttek, sem a hajtók, sem a díjugratók, hisz nagyon kemény volt a talaj. Tehát egy minőségi változás jelent ez az új pálya. És a lovasnap szervezőjével, illetve a lovaspálya üzemeltetőjével, a Horszman Lovas Egyesülettel közösen az elmúlt évben a pálya körül is sok minden megújult. Az épületek, a birkacsárda, ahol a másik tudják, hogy melyik épületről van szó, a zsűritorony, új lelátók épültek. A elmúlt két évben a Covid időszakában egy picit ez a pálya bővítés, építés, felújítás megtorpant, de szeretnénk új lendülettel elindulni ismét, illetve hát azokat a fejlesztéseket, amelyek még itt visszavannak, azokat a következő években szeretnénk meglépni, ez van még mit csinálni a pálya környezetében. Domináltak Somogy Tolna Baranya ugrólovasai, de jöttek szép számmal versenyezni Pest megyéből, Fejér megyéből és még a Vasi megyeszékhelyről, Szombathelyről is. Sok ifjúsági korú fiúnak, lánynak is biztosított a fejlődéshez szükséges többszöri éles versenyzési lehetősége a tamási rendezvényen.
Ez a verseny is jó alapot biztosított a lovasoknak arra, hogy a szeptemberben sorra kerülő megyei döntőkre, regionális döntőkre, vagy az országos bajnoki döntőkre méltóképpen fel tudjanak készülni. A 410 méteres kavics ágyazott pályán 10 számozott akadályt kellett leküzdeni a versenyzőknek. 16 díjugrató számban 89 lovas, 75 versenyló mutatkozott be, 71 másodperc volt az alapidő. Az ifjúsági kategóriában a 18 évesek versenyében 115 cm-en a zárónapon ott jártunkon 8-an neveztek be, ez már nem az első versenyük volt a feltörekvő fiataloknak, akik a felnőtt mezőnyben is megmérették magukat, és remek ráadás volt a jelentős többségében lányok egymás elleni küzdelme. Majd ugyanezen a magasságon következett az ifi utáni korosztályok, a juniorok, a felnőttek és a szeniorok együttes versenye. 15 lovas nevezett be erre. A győzelme hibátlan, verőhiba nélküli futamot teljesítők között a legjobb alapidővel rendelkező ajkai illetőségű Unger Fanni nyerte meg, aki egyébként Somlón lovas iskolát működtet, több lovukat is elhozták a tamási lovasnapokra. Természetesen egész évben készülünk a különböző versenyekre. Tamási volt az évelején már az egyik kitűzött célunk. Több lóval érkeztünk, 9 lovat hoztunk, több tanítványom is jött velünk, és nagyon vártuk, mivel egy hangulatos verseny itt Tamásiban ez a 3 nap. Nagyon örülök a győzelemnek, egy fiatal lóval nyertem, még csak 5 éves, és nagyon magabiztosan ugrott végig a 3 nap alatt, örültem neki. Többször is felállhatott a Somlói Lovasklub oktató versenyzője a dobogó felső fokára a 3 nap során, már csak ezért is, de másokból is a tamási versenyt nagyon megszerették. Rengeteg verseny van egész évben, azonban ilyen, ahol ilyen sószámok vannak, különböző programok a lovas verseny mellett, nincsen nagyon. Szóval, hogy a lovasok is élvezték a bemutatókat, a sószámokat, izgalommal nézték őket, ezért vártuk, hogy jöjjünk ide. Különleges hangulatú hely ez a tamási. Ez már a záró versenyszám volt a tamási nagydíjért, ami a legértékesebb versenyszám, ami már 125 cm-es magasságon zajlott, amire az idén a kvalifikált versenyzők közül 3 hölgy nevezett be. Sajnos a hazai és a külföldi ezzel egy időben zajló versenyek elszívták a nevesebb, kvalifikáltabb versenyzőket és lovaikat, hogy esetleg benevezzenek az idei tamási nagydíjra, ami a hölgyek külön versenyévé vált az idén. De nagyszerű, gyors lefolyású happy endje volt ez így is, a tamási lovasnapok rendezvénysorozatnak. A hozzáértők azonos esélyt adtak mindhárom hölgynek, Jakli Dorinának, Békási Antoniának és Méri Zsuzsának is, ám annak a tippelőnek lett igaza, aki az utóbbi a Budapesti Lovasklub tapasztalt versenyzőjét nevezte meg leendő idei győztesnek. Hibátlan lovaglás jóval alapidőn belül a tamási nagydíj idei győztesétől, akinek a lovát Ford Fiestának hívták. Azt mondja róla a gazdája, reméli legalább olyan híres lesz ez a ló, mint maga az automárka. 3 lóval érkeztünk, 2 fiatal lóval és a Ford Fiestával. Ő tegnap is megnyerte a 120 centit, jó formában van, a másik 2 az még tanuló. Egy 8 éves kanca, és reméljük azért túlnövi a nevét. A technikás pálya egyébként Méri Zsuzsának is feladta a leckét. Az utolsó ugrást azt eléggé elnéztem, és az volt egy kritikus pontja a pályának. De igazából az sem volt akadályverés. Nem volt akadályverés, ott kellett a szerencse is, igen. A 62. tamási lovasnapok folytatása ezek után nem kérdés, napirenden a pálya további bővítése, ezen belül a fogadhajtó centrum kialakítása. A tapasztalatok alapján még eldöntik az illetékesek, hogy újra 3 napos vagy 2 napos legyen. Jövőre, a 3. napon az idén jellemző jóval kisebb érdeklődés miatt is kézenfekvő az utóbbi, mert hogy augusztus 20-a és 21-e szombatra és vasárnapra esik.